Sziasztok! Itt a várva várt első videó. Benkő Ádám vagyok, a Benex Motorsport alapítója és tulajdonosa. Bemelegítésnek azzal kezdünk, hogy mi is az a gokart, illetve hogy milyen különbségek vannak a mindenki számára elérhető bérgokartok és a versenygokartok között. Egy viszonylag egyszerű csővázas szerkezetről beszélünk, ami merev hátsó tengellyel rendelkezik, 2 vagy 4 ütemű motorral hajtják és általában láncon keresztül. Az első gokartot 1956-ban Amerikában készítették el, utána a 60-as években már motorkerékpár motorral hajtották őket, és a 80-as évektől kezdődött el a jelenlegi sportunk fejlődése, amikor már épített pályán versenyeztek, nem csak az utcákon a városokban. És akkor lássuk a bérgokart és a versenygokart összehasonlítását. Természetesen mind a kettőnek 4 kereke van, csővázra épül, pedálokkal és kormánnyal irányítjuk őket, és itt a közös pontok el is fogytak. Ti is láttátok a különbséget? Szóval a bérgokartnál a pedálok és a viszonylag nagyméretű ülés állítható, míg a versenygokartnál minden arra az egy versenyzőre van szabva, aki megy vele. Számos különbségnek köszönhetően természetesen eltérő vezetési stílust is igényelnek. Például, ha egy bérgokartnál elkezdjük rángatni a kormányt, vagy hirtelen lepadlózzuk, akkor mi történik? Nem sok minden. Viszont ha egy versenygokartnál tesszük ugyanezt, akkor hamar a pályán kívül találhatjuk magunkat. Tehát a vezetésüket tekintve a versenygokart sokkal finomabb, sokkal átgondoltabb mozdulatokat igényel, még akkor is, hogyha a bérgokarttal már úgy érzed, hogy vérprofi vagy. És akkor néhány adat erejére hasonlítsuk össze a bérgokartot és a versenygokartok 3 kategóriáját. Amint látjátok, a 4 kategória a bérgokart, a Rotax Micromax, a Rotax Max és a KZ lesz. A bérgokart alapvetően 4 ütemű, 270 köbcentis motorok hajtják őket, az itt képen láthatót a francia Sodi gyártó gyártja, kemény keverékű gumikkal vannak felszerelve, és ezt éppen Bordászi hajtja. A fékjét tekintve hidraulikus fékről beszélünk, a hátsó tengelyt fékezzük vele, a kormánya már úgy van kitalálva, hogy csak a 2 kezeddel 2 ponton tud megfogni, mert egészen extrém megoldások is születtek az amatőröktől, illetve biztonsági övvel is fel van szerelve. Valamint egy bóvdenes megoldással azt is megoldották, hogy a gázpedált és a fékpedált ne lehessen egyszerre nyomni. A versenygokartok ezzel szemben 2 üteműek, 125 köbcentis motor hajtja mindegyiket. A kipufogótól, a karburátortól, illetve egyéb szűkítőktől függ a teljesítményük. A gumik kategóriánként egyre puhább keverékű és keményebb oldalfalú megoldások. Szembetűnő különbség még a kerekeket védő, illetve ütközési energiát elnyelő keret a gokart körül. A versenygokartoknál ez már nincsen, ott kevesebben dodgemeznek vele. Jelentős különbség még, hogy a bérgokartnál vastagabb csőből sokkal masszívabb vázat állítanak elő, míg a versenygokartnál vékonyabb csőből csak annyit használnak fel, amennyi feltétlen szükséges a működéséhez. És akkor térjünk is rá a bérgokartok adataira. Teljesítményét tekintve körülbelül 9 lóerőről beszélünk, a tömege pedig a kokartozni vágyóval együtt nagyjából 200 kg. A 11 éves kortól, illetve 150 centitől engedik menni az arra vágyókat, felső korhatár nincsen. A köridőt tekintve pedig akik igazán jól mennek, azok olyan 1 perc, 2 másodperc körül mennek, az átlagot meg szerintem ilyen 1.06-1.08 közé vehetjük. Váltófokozatokról pedig itt nem beszélhetünk. A Micromaxnál 7 lóerőről beszélünk, és 105 kg a versenyzővel együtt a minimum súlyhatár. 5-től 12 évig mehetnek itt a gyerkőcök. Versenyezni 7 éves kortól tudnak, de nyilván már korábban el lehet kezdeni. A köridőt tekintve olyan 49 egész másodperc, amit tudnak, de ez függ a pályának az állapotától is. Váltóról szintén nem tudunk beszélni. A Minimaxot és a Juniort átugorjuk, az a 2 közötti kategória. A Rotax Max-nál 31 lóerőről beszélünk, a versenyzővel együtt 160 kg a minimum súlyhatár. 14 éves kortól
mehetnek itt a gyerekek, illetve a felnőttek. A köridő Kecskeméten olyan 43,5 másodperc környékén alakul, és itt szintén röpsúlyos kuplunggal működik. A KZA vagy a váltós gokart, a gokartozás csúcsa. Itt már 45 lóerőről beszélünk, és 175 kg a minimum súlyhatár. Néhány éve itt is 14 évre levitték a minimum korhatárt, így már egész fiatalon készülhetnek a gyermekek az autós karrierjükre. A köridő Kecskeméten nyilván megfelelően gumis pályán 41,6 másodperc, és itt már beszélhetünk váltóról, hiszen egy 6 fokozatú váltó társul a szintén 125 köbcentis motorhoz. Egy dolog, ami még csak a váltós gokartokra jellemző, hogy itt már az első kerekeket is tudjuk fékezni, nem csak a hátsó tengelyt. Az adatokat végignézve tehát mindenki láthatja, hogy az 1 kilométeren kapott 13-20 másodperc az elég tetemes különbség, úgyhogy aki versenygokartozásra adja a fejét, az láthatja, hogy nem viccelődésről van szó. Illetve az adatok alapján bárki elgondolkodhat azon is, hogyha egy 8 körös bérgokart menetben elfárad valaki, akkor egy 20 körös versenygokartos futamon mit érezhetnek a versenyzők. Összegezve tehát a versenygokart jelentősen könnyebb, jelentősen erősebb, és egészen más gumikon megy. Ez a videó természetesen nem a bérgokart ellen szólt, pusztán egy objektív összehasonlítás azok számára, akik eddig információ hiányában elképzelni sem tudták, hogy mi az a gokart, mint sport. Remélem tetszett az elmúlt néhány perc, ha igen, akkor lájkoljátok, így segíthetek, hogy másokhoz is eljuthasson a videó, és természetesen feliratkozni se felejtsetek el, hogy le ne maradjatok a következő videókról. Köszönöm, sziasztok!